Sándor itt az előzőekben felvetítette azt, hogy a genetikai erőforrásaink megőrzése az gazdálkodási szempontból miért elsődleges, vagy elsődlegesnek gondolt feladatunk. Én annyit azért hozzátennénk, hogy egyrészt azok a növények, amikkel kint a terepen dolgoztok, azok néhány millió éves, vagy esetleg néhány tízmillió éves evolúciónak a termékei, az eredményei. Gyakorlatilag ennek a pár tízmillió éves evolúciónak minden nyomát hordozzák a genomjukban. Tehát ez egy nagyon hosszú folyamat, nagyon hosszú folyamatot tükröző óriás molekula. Ugyanakkor nem csupán múltjuk, hanem a növényállomány, akár fajszintről, akár fajlati szintről beszélünk, jövőjének is nagyon komoly meghatározója az, hogy genetikai szinten mi rögzült az adott növényállományban. Ha belegondoltok, akkor a növényállománnyal való gazdálkodásotok az tulajdonképpen genetikai erőforrásokkal való gazdálkodás. Egy olyan környezetben, amit nagyon nem lehet befolyásolni. Tehát a gazdálkodás biztonságát meg az eredményét döntően a növényanyag megválasztása, ezáltal a genetikai háttér fogja biztosítani. Így aztán nem nehéz belátni azt, hogy az erdészeti gén megőrzés, a genetikai erőforrások megőrzése az nem feltétlenül valami magasztos és távolinak tűnő etikai célt szolgál csupán, hanem egy nagyon komoly gazdasági érdek által hajtott tevékenység is. Tehát a következőket azt hallgassátok ezzel, vagy a nap hátralévő részében elhangzókat hallgassátok ezzel a gondolattal, hogy nem egy elméleti, hanem egy gyakorlat közeli vonatkozásokkal bíró a munkátokat, alapvetően a munkátok eredményét alapvetően meghatározó tényezőről van szó. A génmegőrzés általános és elvi célja a genetikai változatosság, a fellelhető genetikai változatosság megőrzése. Ez a változatosság, ez az evolúciós potenciál, az alkalmazkodó képesség fenntartásának záloga. Szintén nagyon távolról indulva mondhatjuk azt, hogy egy adott génkészlet teljes és hosszú távú biztonságos megőrzésére irányul. Feltető a kérdés, hogy ez az elvi maximum program, ez vajon teljesíthető-e? Ha teljesíthető, akkor érdemes-e a maximumra törekednünk, vagy ennek vannak gazdasági határai, vannak előrevetítem. Vezérigazgató úr említette, hogy a 24. órában vagyunk. Kiegészíteném azzal, hogy kicsit ironikus a helyzet, egyszerre vagyunk az első meg a 24. órában. Az első órában azért vagyunk, mert itt már millió éveztem az előbb, ha meggondoljuk azt, hogy a rendszeres természetvédelem, vagy az erdészeti gém megőrzés, vagy úgy általában a növények, állatok domestikációja, ehhez a pár tízmillió évhez képest ez nagyon rövid ideje zajlik. Tehát mondjuk intézményes erdészeti gém megőrzésről 30-40-50 éve beszélhetünk. Ez nagyon az első másodperc, akkor is, hogyha humán léptékkel ez nagyon hosszúnak tekinthető. A 24. órához meg annyit tennék hozzá, hogy már vagy 30 éve a 24. órában vagyunk, ugyanis az erdőkért felelős miniszteriális konferenciák alkalmával Strasbourgban megfogalmazódott az, hogy az erdészeti genetikai erőforrások fenntartása az rendkívüli égető és sürgős feladat. Tehát ott konkrétan az S2-es ajánlás, amit egyébként aláírva magunkra, tehát Magyarországra kötelező érvényűnek fogadtunk el, már akkor 90-ben azonnali intézkedéseket sürgetett. Nem írtam föl a diára, de valami olyan megfogalmazás van, Sándor majd segít, hogyha belehibázok, hogy még a tudományos megalapozottságra sem érdemes túl sokat várni, mert lekésünk az alkalmazható célokról, vagy a célok érdekében alkalmazható eszközök kifejlesztéséről. Tehát valóban sürgős feladatról van szó. Nyilván
Páneurópai léptékben ez akkor működik, hogyha nem jelent túl nagy terhet a gazdálkodóra, tehát viszonylag hosszú távú, olcsón, tömegesen alkalmazható megoldásokra van szó. Ne adjuk fel a minimumprogramot, tehát törekedjünk a teljes erdei genetikai változatosság megőrzésére, és ennek érdekében az in situ eszközök, módszerek priorizálandók, tehát elsősorban ehhez kéne nyúlnunk. Itt egy rövid magyarázat, az in situ-ra még nincs túl jó fordításunk. Latinból, ha szó szerint fordítjuk, az a helyben történő megőrzés. Igyekszünk olyasmit érteni rajta, hogy a génkészletet abban a környezetben, azok között, a folyamatok között, azon a termőhelyen, azon az élőhelyen őrizzük meg, ahol az kialakult és jelenleg is formálódik. Tehát valami a környezetében elhelyezkedő génállomány dinamikus megőrzéséről szól általában az in situ. Az élőhely talán viszonylag jó fordítás lehetne, de azt ugye faj szinten vagy populáció szinten szoktuk értelmezni, nem pedig genetikai állományra vonatkoztatva. A következő két minisztériális konferencián növekvő jelentőség volt tapasztalható a genetikai erőforrásokkal, az egyszerű genetikai erőforrásokkal kapcsolatban, annyira, hogy Lisszabontól fogva a tartalmas erdőgazdálkodás indikátorai közé is beépült, azaz a ti munkátokat a génmegőrzésen keresztül is ítélik meg nemzeti, illetve nemzetközi szinten. Az in situ módszerek, említettem, kellene, hogy az erdészeti génmegőrzés gerincvonalát képezzék, és itt is a legfrekventáltabb eszköz lehet az erdészeti génrezervátum. Nem olvasom végig, egy jogszabályszöveg azért elég jól definiálja azt, hogy mit tekintünk erdészeti génrezervátumnak, zárójelben most már jól definiálja. Tehát eredeti élőhelyen, erdőállomány szinten dolgozunk, nem egyed vagy néhány egyed szinten, állomány szinten, populáció szinten gondolkozunk, és ennek az egésznek a genetikai sokféleség a fenntartása a célja. Azért, hogy aztán az alkalmazkodásukon keresztül gazdasági előnyökhöz juttassák, vagy csökkentsék a változó környezetben a gazdálkodást sújtó terheket. Okszerű esetben felépül egy erdészeti génrezervátumokból álló hálózat, amelynek feladata az nagyjából az előzőekben már definiált. Egy ilyen rezervátum hálózattal szemben támasztható követelményrendszer, vagy a kiépítése során figyelemmel kísérendő követelmények rendszer, ez nagyjából úgy hangzik, és ezek nagyon lebutított, leegyszerűsített dolgok, hogy a feltételezhető vagy kimutatott genetikai változatosságot azt meglehetősen jól fedjék le, illetve reprezentálják, elegendően nagy méretűek legyenek ahhoz, hogy életképes populációkat tartalmazzanak. A kezelés a populációk tartós fennmaradását, helyben maradását szolgálja, illetve nyilván a politikai határokat nem nagyon ismerő, jóval szélesebb elterjedésű fafajok esetén nem követelmény az, meg nem teher egyetlen országra, hogy a faj szintű génmegőrzést megoldja, tehát ezeket a felelősségeket és feladatokat meg kell osztani, viszont célszerű egy olyan rendszert létrehozni, ami a környező országok génmegőrzésébe, vagy egy kontinens léptékű génmegőrzési rendszerbe megfelelően alkalmazkodik, vagy illeszkedik, elnézést. Szempontok. Miért választhatnánk egy-egy populációt vagy állományt megőrzésre érdemesnek? Nyilván azért, mert valamiféle gazdasági értéket képvisel, a helyi viszonyokhoz jól alkalmazkodott, helyi származású állomány, megőrzésre érdemes populációfragmentum, valamilyen szempontból unikális jelleget hordozó anyag, vagy kiemelt gazdasági érdek fűződik a fenntartásához. Másik, tehát az ökölszabályok között a következő az, hogy hosszú távú megőrzésre alkalmas legyen a terület.
tehát a génkészlet hosszú távú fennmaradása biztosítható legyen, akár intenzívebb erdőgazdálkodási módszerek alkalmazása révén, tehát felújítható legyen, megújítható legyen az erdő saját, vagy kellően hasonló termőhelyen. Úgy gondoljuk, hogy elősegíti a megőrzés biztonságát, jól szolgálja az, hogyha rendezett tartós tulajdonban, jellemzően intézményi vagy állami tulajdonban lévő erdőkön folyik a génmegőrzés. Illetve nyilván a megőrzés céljait szolgálja, hogyha ez kellően találkozik tulajdonos érdekkel, ellentetek dolgozva, vagy egyetértésetek nélkül dolgozva, ez egyszerűen nem kivitelezhető, értelmetlen lenne nekiállni. Kezelés szempontjából a célfafajok, ezt részben az előzőkben említettem, a célfafajok fenntartása, felújítása a területen kivitelezhető, illetve gazdaságosan kivitelezhető kell, hogy legyen, illetve ne ütközzön egyéb érdekekkel. Itt most a gazdálkodó érdek, ez teljesen egyértelmű, a természetvédelmi és vízügyi egy kicsit kifejteném, tehát nem kimondott természetvédelemről szól, tehát az erdészeti génmegőrzés önmagában szolgálhat természetvédelmi célokat is, de azt az elején említettem, hogy ez, ha jól működik, meg szakmailag jól megtámogatva működik, akkor ez nagyon komoly gazdasági érdek által hajtott feladatnak kell lennie. Sajnos vannak olyan területek, ahol a génrezervátumok fenntartása ütközhet egyéb érdekekkel, ilyen területekről le kell vonulni, nem feltétlenül érdemes vállalni konfliktusokat már védett területeken természetvédelemmel. Vannak az in-situ génmegőrzésnek korlátai, ezért említettem, hogy a fővonulat, vagy a derékhad, vagy az olcsó, viszonylag egyszerű megoldások, azok ide helyezhetők, ezek azonban nem kizárólagosak, meg kell, hogy támogassák ezt egyéb módszerek, ex-situ eljárások is. Nem részletezném, mert már megkaptam a 2 perces figyelmeztetést. Tehát ha ezek az okok fennállnak, akkor nyilván ex-situ génmegőrzés felé lehet ellépni, ahol egyébként később lehetőség nyílik arra, hogy újra dinamikus módszerekké fordítsuk át az alapvetően statikus ex-situ megőrzést mesterséges populációk, szaporító anyagforrások létrehozásával és használatával. Pár szó a Sándor által már említett támogatási rendszerről. Én itt most hoztam pár diát, kimondottan a vidékfejlesztési programos kiírásokra koncentrálva, mert hogy erről tudunk konkrétumot idén. Envás források visszanemtérítendő támogatást nyújtanak erdészeti genetikai erőforrások fejlesztésére, illetve fenntartására. Ha érdeklődtök, akkor a Széchenyi 2020, illetve a pályázat weblapokon lehet tájékozódni. Fejlesztésről pár szó, erdészeti fafajok körében erdészeti génrezervátumok létesítése támogatható, illetve magtermelésre kijelölt törzsállományok. Erre az előbbiekben nem tértem ki, mert ez szaporítóanyag termesztés kategória, nem feltétlenül a génmegőrzéshez kapcsolható, a pályázati felhívás viszont mind a két jogcímet tartalmazza. Jogosultak a nyilvántartásba vett erdőgazdálkodók vagy rendezett bérleti körülményeket igazolni tudó jogosult területhasználó, kell hozzá egy növényi génbank tanács erdészeti munkabizottsága által kiállított előzetes ajánlás, ami mondjuk a pályázati anyag szakmai kontrollját jelenteni. Kötelezettségeket a pályázó vagy a támogatott egy 10 éves fenntartási időszakra vállal. Túl komoly feltételekre úgy gondolom, hogy nem kell gondolni, vagy nem kell félni tőle. Egyértelműen kell jelezni, határvonalakat kifesteni, illetve kezelési tervet készítetni, adatnyilvántartást, illetve a beavatkozásokról munkanaplót kell vezetni. Cserébe egy ilyen normatív alapú 90 eurós éves támogatás, hát elnézést, félrebeszélek, létesítési támogatás, egyszeri támogatás igényelhető.
magtermelő állományok létesítésénél nagyon hasonlóak a követelmények. Itt a határvonalak mellett a magfahálózat kijelölése még forsz kérdés, a többi az gyakorlatilag analóg módon működik a génrezervátumok létesítésének követelményeivel, illetve jogosultságaival. Itt egy 110 euró per hektáros létesítési támogatás igényelhető. Ez már a génmegőrzés, köszönöm, génmegőrzés pályázati rendszer, a jogosultsági feltételek génrezervátum feltartására hasonló, nyilván egy kezelési tervvel, illetve a hatóság által kiállított igazolás kell hozzá, miszerint a pályázó a génrezervátumát nyilvántartásba vetette. Adatnyilvántartás, munkanapló, határvonalak kijelölése, komoly kötelezettség, illetve az intenzíven terjedő idegenhonos fafajoktól és cserjefajoktól való mentesen tartás, amennyiben nem ilyen célállomány vagy célfafajra valósult meg a génrezervátum. Egy 51 eurós évenkénti fenntartási normatív támogatás igényelhető magtermelő állományoknál, szintén analóg módon, ott az igényelhető támogatás 36 euró per hektár. És még két mondatot megengedek magamnak, elnézést a türelmetekkel visszaélve. Mondtam, hogy ez az utóbbi évek gyakorlatában egy viszonylag új, nagyon nehezen működő támogatási rendszer, tehát a kormány határozatot, a mentességet elég problémás megszerezni. A másik támogatási rendszer az néhány éven keresztül, a 2000-es évek elején biológiai alapok néven működött, az Agrárminisztérium által biztosított növényi génmegőrzési keretben volt lehetőség erdészeti fafajokkal pályázni. Ezt jelenleg én jelenlegi kiírását nem ismerem. A szándékok arra mutatnak, hogy pillanatnyilag nem nagyon látjuk azt, hogy ebből bármi megvalósulna. Egy kormányhatározat van arról, ami felszólítja a földművelési minisztert, vagy hát most már agrárminisztert, hogy tizenvalahány milliárdot nemzeti források terhére biztosítson az elkövetkezendő 5 évre növényi és állati génmegőrzésre. Ez így nagyon szép, meglátjuk 2-3 hónapon belül, hogy ez hogy fordul le, vagy milyen szintű apró pénz lesz ebből. Ezek nemzeti támogatások, és egy jóval bizonytalanabb részét képezik az erdészeti génmegőrzésnek, ezért nem készültem ezekről diával. Én köszönöm szépen a figyelmeteket, ha kérdés-válasz van, akkor szerintem 2 percen marad nagyjából arra, hogy ezt letárgyaljuk.